36 fokos lázban égek mindig. S te nem ápolsz, anyám. Mint lenge könnyű lány, ha odaintik, kinyújtóztál a halál oldalán. Lágy őszi tájból, és sok kedves nőből próbálak összeállítani téged. De nem futja már, látom, az időből a tömény tűz eléget. Utoljára szabad szállásra mentem, a hadak vége volt, s ez összekuszálódott Budapesten. Kenyér nélkül üresen állt a bolt. A vonattetőn hasaltam keresztben. Hoztam krumplit. A zsákban köles volt már. Neked én konok csirkét is szereztem. S te már sehol se voltál. Jó reggelt, kicsim. Készítek te, kérsz? Hát persze, hogy kérsz. A hosszú út biztos kifárasztom. Itt nem esett bántódás. Leveszem, de nincs sikítás, jó? Segítség! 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 Itt ugyan nem hall senki. Kiabálhatsz! Ereszene! Ne bántson! Ki maga? Miért vagyok megkötözve, és mit akar tőlem? Nem érzem jól magam. Kérem, azonnal engedjen el! Ereszten el! Ki maga? Az egyetemet. Mi? Bordó rózsaszászira múlik a víz felszínére. Épp hogy csak leheletnyire. Körülötte táncok lehet az égtükre. Nem értem, mit akar ezzel. Nem értem, kérem! Régóta figyelem már a karriert. Miért csinálja ezt? Engedjen el, kérem! Hiszen szabad van, itt nem kell színészkedned. Kérem! Milyen puha a bőröd. Szinte már karcolja a szívemet, ha vált, hogy újra enyom így. Sok mindenre kell majd emlékezned. Emlékeznem? Mire? Miért csinálja ezt? Én nem értem, hogy mit akar tőlem, itt valami tévedés lesz. Engedjen el! Ne! A tea, el is felejtettem. Hol vagyok? Az én kis rejtek helyemen. Ne félj, itt nem talál ránk senki. Senki? Istenem, kérlek, segíts rajtam. Engedjen el, kérem! Uram! Mostantól kezdve Bánintnak kell szólítanod, megértetted? Eszterkém, nem leszünk így jóban a folyton, mert tagadsz. Összekever valakivel. Nem az vagyok, akinek gondol. Ereszene, könyörgöm! Mit akar azzal? Nem bántson. Miért lettél színész? Válaszolj. Amikor középiskolás voltam, egyszer elvittek minket színházba. Már nem emlékszem pontosan a darabra, csak arra emlékszem, hogy a főszereplőnő előre lépett és elmondott egy monológot. Ahogy mondta, én zokogni kezdtem, és azt éreztem, hogy... Folytasd! Azt éreztem, hogy ezt akarom csinálni.
Szép kis mese. Olyan hihető, mint a művészetet. Amikor először megláttalak a színpadon, elképedtem, és még jobban akartalak elfelejteni az orvosom javaslatát. Azt mondta, pszichoszomatikus eset vagyok. Szóval, hogy fürkésztelek a nézőtéren, felötlött bennem a kérdés, ha csak nekem játszanál, hihetőbb lenne a játékom. Nem Eszternek hívnak, értse már meg! De még mindig nem érted, mostantól kezdve az én kis Eszteren leszel! Emlékszem, emlékszem, Eszter Olga! Eszter vagyok. Hát nem szép. Hát nem szép! De... Horváth Eszter, hozzám jössz feleségül. Kérdeztem valamit. Menj bele, úgy sem fog elegged. Nem, én nem te vagyok. Dehogy nem. Nézd csak meg, mennyire hasonlítunk. Hagyj békén. Mostantól kezdve az ő kis Esztere lesz. Hagyj békén! Leülsz. Lehet kicsi, szigorú voltam, de értsd meg. Nem tudok tovább várni, úgyhogy felteszem még egyszer a kérdést. Horváth Eszter, hozzám jössz feleségül? Igen. Látod, ezt már szeretem. Okos kislány. Készülődj. Tessék! Tetszik. Nagyon szép.
Gyere, szívem. Készítettem teát Bálint Ondra. Bálint? Igen? Azt mondtad, nem ijető a művészetem. Azt mondtam is. És ha csak neked játszanék, akkor talán megváltozna a véleményed. Vehet, de már lényegtelen. Én szeretném, megmutathatom, hogy az érzések tényleg valódiak. Kérlek. Na jó, halljuk. Édes eloldoznál, kérlek. Friss levegőre van szükségem. Kint még bármi lehet. Mintha csak gonosz tettél, nevetne még. Havonta, hogyha újra visszatér a nap, amelyen ő apám a csellel ölte meg. Táncos dalos kart rendel, és az őriző nagy isteneknek vágott hálakép juhot. Látva ezt a házban, én boldogtalan. Sírok, kesergek, jajgatok. Szegény apám átkostorának csúfult tartott ünnepén csak egymagamban. Hisz még sírnom se lehet annyit, hogy a szívem vágyát betölteni. Mert akkor ő, kiről hiszik, hogy csak nemes, ilyen gyalászkodó szavakkal ront nekem. Istentelen, gonosz teremtés! Csak neked halt talán meg apád. Nincsen gyásza másnak is. Nyomorultó, pusztulj és siralmadat soha ne szüntessék az alvilági istenek. Így gúnyol. Csak ha azt beszéli bárki is, hogy jő Orez. Akkor örjünk, üvölt és rám rival. No, ezt neked köszönhetem. Nem te küldted el máshová. Nem te loptad el kezem közül. De tudd meg, még utolér a méltó büntetés. Gyere vissza!
Életem, ugye tudod, hogy nagyon rosszul viselkedtél? Ez meg mi? Itt vagyok. Tedd azt le szépen, kicsiké. Nem vagyok a kicsikéje, megértette? Jó. Most már nem olyan nagy legény, mi? És akkor most mi lesz? Börtön. Ne jöjjön közelebb! Értsd meg, nem tudok nélküled élni. Te vagy a mindenem. Maga őrült. Maga csak a színpadon látott. De ez most nem kellék. Valódi fegyver, valódi golyóval. Azt mondtam, állj! És ha nincs is megtöltve?